Hello, sziasztok! Egy érdekes kérdés. Itt van ez az Excite Premium EA 770-es típusú aksi. Ugye ez egy 77 amperóra 12 voltos kalcium technológiás sima ólomsavas akkumulátor végül is. De ott van rajta, hogy ez a 760 amper az EN az európai szabványba. Na most akkor mutatok itt érdekesebb dolgokat. Mert ez szép és jó lenne, ha tényleg így lenne, de nem. Nem így van. Két adatlapot is találtam erről az aksiról, íme az egyik. Ez is az Excite datasheet. Mindjárt felhúzom, és itt látod az érdekes dolgokat. Ugye ott van EA 770-es akkumulátor. Na, innétől kezdve aztán nem lehet teszteni egy aksit igazából. Itt az szerepel, hogy EA vagy EN 760 a szabvány. Ugye mi az akkumulátor rá is van írva. Amit elbeszéltem eddig, azt odaírták. A minőségét, szóval ez egy Kronking Amper 760 Amper az EN szabvány, de ez szigorúbb, mint a sima, na mindegy, fordítva. Az a lényeg, hogy itt az van, hogy EN 760. Na most akkor megmutatom azt, hogy az EN 760, az itt van, ugye ahol az egérre mutatok, az 800 Amper CC-nak felel meg. Azaz a cold cranking amper, az a hidegindító áram, az 800 amper. Akkor felel meg az EN 760 as szabványnak. Tehát értitek, hogyha valami 760-as EN, akkor az 800 CC-a. Ugye ez egy 760-as EN. Na most akkor a másik, szintén Excite-os lapon mi szerepel az EA 770-re? Hogy a CCA 760. Na most innét lehetetlen nyerni. Szóval CCA-ba 800-ra kéne állítani, szerintem az az igazság, mert az akkumulátoron is az szerepel, meg ezen a PDF-en is, én inkább ennek hiszek, ez a szigorúbb. Szóval vagy EN 760-ra teszteled, vagy 800 CCA-ra. És ez a PDF szerintem hamis. Akkor vegyük az akkutesterünket és nézzük meg, ez mit jelent a gyakorlatban. Rendesen harapjon bele. Ugye az aksi ki van szedve a járműből, out of vehicle, sima regulál, és ugye vagy beütjük ide a CCA, most már tudjuk, belemegyünk 800-at, mindjárt fölpörög. 800, jó. És 800-ra leteszteljük. Vagy az EN 760 a szabványra. Na most ez így 100%-os állapotban van, és 95%-os a töltöttség, 848 ampert mért CCA-ba. 12,65 a feszítés, az biztos, hogy a belső ellenállás az 3,45 millióm, az nem fog változni. Ugye 800 amperre teszteltük, és 848, magyarul az állapota az nagyon frankó. A feszültsége alapján a töltöttsége csak 95%-os, azért is hoztam föltölteni. Na most visszamegyünk, és megnézzük, hogy mi van akkor, hogyha nem ennyire tesztelünk, hanem úgy teszteljük, hogy EN 760, hadd menjem. Ha igaz, a két szabvány ugyanazoknak kell kijönni, 100% 95, 341, viszont itt 784 ampert mért, úgyhogy valaki hazudik. A sündökét tesztet megismétlem még egyszer. Ugye látod, hogyha EN 760-ra tesztelek, akkor 784 amper. Menjünk vissza. Ne ismételjük meg ezt egyszerűség kedvéért, hogy a 784 kijön-e. 785, szóval kis eltérés van, de ez jó. Közben a töltöttség az már itt már csak 91%, mert 12,58-ra most leestünk. Na most, menjünk vissza és teszteljük megint. CCA 800-ra. És megint 863 ampert kapunk. Úgyhogy valami hazugság van a dologban. A 91%-os töltöttség és a 100%-os életút az jó, a belső ellenállás az jó. Mi van akkor, hogyha mégiscsak a két PDF azonos, és ennek az aksinak az esetén a CCA-ra 760-ra kéne tesztelni.
mert ugye van egy ilyen PDF-ünk is, hogy az aksi az 760 cc-a, így 867 amper. Ugye a töltöttsége kicsit esik, ahogy itt kinozzuk szerencsétlen akkumulátort, ezt megismételjük megint. 760 amperre tesztelve tehát, mert egy mérés nem mérés, 867 cc-a. Most a 867 cc az melyik esetben is jött ki? A közelebbi érték? Az EN 76 falra? Ugye 867-hez ez van közelebb? Nem, mert ez 794. Szóval látszik, hogy ez egy másik szabvány, de azért nem teljesen a 800 valójában. Szóval ez az EN 760, ugye? Arra teszteltünk. Még egyszer leteszteljük. EN 760. Ez lesz a valóság, mert ez rá van írva az aksi címkére, hogy ez egy EN 760-as aksi. Erre kell tesztelni. Ezért jó, hogy ilyen műszer, ami ismeri a szabványt. És így 795, majdnem 800 amper az indító áram. Ami ugye jót jelent, mert 800-ra tesztelve viszont nincs meg az. Lehet, hogy csak 790 és rossz a táblázat? Mikor leszünk közelebb értéken? Erre vagyok kíváncsi. 871. Így jóval magasabb értékek jönnek ki. Akkor lehet, hogy a CC-at még magasabbra kell állítani. Végülis teljesen mindegy, mert ha CC-ra tesztelsz, akkor más érték jön ki. De végül is jó mind a két mérésed, mert ugye épp ez a lényeg, hogy a 760-as EN szabvány az egy szigorúbb szabvány, mint a CCA, és ha 800 amperre teszteled ezzel a szabvánnyal, ugye nem kell olyan sokáig teljesíteni neki a szigorú körül, így 872, hogyha 800 amperre teszteled. Még egyszer megnézzük, 800 sima CCA-ra tesztelve. Azért jó ez az aksi, mert 807, 873-at tud. Viszont az EN 760-ra tesztelve, jó ez. Itt is többet tud, mint a 760, ugyanúgy valami valahány 60-na, 70-na, 6 meg 6, 8, 20, vagy valami ilyesen, 800. Szóval itt is a 760 fölött tud, azaz az EN szabvány szerinti CCA az 798. Ez megfelelne egy EN 798-nak. Úgyhogy ez alátámasztja ez a műszer, hogy ez az aksi nagyon jó, és ahogy így fingattuk, szerencsétlen most már 82% a töltöttség, úgyhogy épp ezért fogom most feltölteni. Amihez van egy remek kis töltőnk egy másik videóba. Hát iratkozzatok fel, hogy ne maradjatok le semmiről, ez remélem ez egy érdekes kérdéskört feszegető videó volt. Sziasztok! Mm-hmm.